A napi hírekből értesülünk arról, hogy a magyar kormány szeretné a bevándorlási helyzetet egy új fázisba emelni. Ami azt jelenti, hogy aki beérkezik hozzánk, zárt táborokban tartanák addig, ameddig el nem bírálják az ő menekült kérelmüket, és meg nem kapják a menekült státuszukat. Úgy hallom, hogy már sokan rendelkeznek érvényes igazolványokkal, megkapták a magyar kormánytól a befogadási engedélyt, rendelkeznek menekült státusszal. Ugyanakkor hallomásból úgy értesülök, hogy ezek az emberek hajléktalan szálon reménytelenül tengődnek, pedig közöttük nagyon sok keresztény van, vagy éppen akár művelt, képzett emberek, akik keresik a helyüket. Én azt hiszem, hogy elérkezett az a pillanat, amikor segítenünk kell ezeken az embereken, természetesen önkéntes alapon, akár közösségek, akár családok, önkormányzatok, ilyenre gondolok, akik felajánlanának egy-egy befogadó helyet, ahol ténylegesen tudnának a munkaalkalomukról gondoskodni, az ellátásokról, lakást otthon tudnának nekik biztosítani, és a személyes törődéssel tényleg megadnák, vagy biztosítanák az integráció feltételeit. Most már tényleg olyan helyzetben vagyunk, hogy van kerítés, nem jönnek be az illegális bevándorlók az ablakon. Aki az ajtón jön be, és a szemünkbe néz, azt a magyar kormány befogadja. Most nekünk kell ebben segítenünk, hogy akik már rendelkeznek ilyen engedéllyel, megkapták a menekült státuszukat, segítsünk nekik. Hát én most erre hívok minden jó szándékú embert, és a váci püspökség akár vállalná is a közvetítést feléjük, és a felajánlott lehetőségek felé. Erre hívjuk jó szándékkal mindenkit.